Én idő, a lélektér. Gábor Vigvanda műsora minden szombaton 11 órától az FM 90 Campus Rádióban. Köszöntjük a hallgatókat, ez már a Lélektér Vigvandával című magazinműsor, és hát itt van velem a stúdióban a mai vendégem, akit nagyon sok szeretettel köszöntök, Richter Józsefet, a Nemzeti Cirkusz igazgatóját, a Richter Safari alapító igazgatóját, mert mindennek te vagy az igazgatója. Köszönöm szépen a meghívást, és örülök, hogy ismét itt lehetek veled. Ez most egy ilyen sorozat, úgy tűnik, éppen a Keresztes Ildikó is pont most volt nálam, és ő is már most harmadik alkalommal volt vendége ennek a műsornak. Most te is, hát a Vásári André is már most harmadjára lesz a vendége a műsornak, úgyhogy igazából én szeretek visszatérni a kedves vendégekhez, mert hogy annyi minden történik mondjuk veletek egy évben is, ami mással szerintem egy egész emberöltő alatt nem, de hogy hihetetlenül tartalmas volt szerintem ez a 30. jubileumi éve is a cirkusznak, és az csak egy része annak, amivel foglalkozol. Igen, ez most már ilyen hagyomány, hogy itt az évet tulajdonképpen itt nálad zárom, és egy kicsit így összegezzük az évet, úgyhogy tavaly ez szerencsét hozott, úgyhogy reméljük, hogy ez most is szerencsét hoz a jövő évre nézve. Csinálunk ilyen hagyomány belőle, hogy így zárod az évet, és akkor ilyen nagyon sikeres lesz a következő. Így legyen. Ámen. Én próbálom követni azt, amit ugye csinálsz, például te is, nagyon nehéz. Mert hogy egy napon belül is annyi minden dolgod van, és erről beszéltünk amúgy az előző alkalommal is, hogy ezt így hogy lehet, de hogy én azt látom, hogy ezt bírod. Muszáj, tehát másképp nem lehet. Melyik zsebedből veszed az energiát, vagy honnan? Sokat alvás közben feltöltődöm. Aludni tudsz egyébként? Aludni nagyon jól tudok, igen, esténként. Nagyon sok mindennel foglalkozok valóban, de ez éltetés, és megmondom őszintén, hogy élvezem, hogy folyamatosan pörgés van, folyamatosan új dolgokra készülünk, mindig csinálunk valamit, és én úgy gondolom, hogy ez a sikerünknek a titka. Na jó, de olyan nehéz lehet leengedni. Tehát én azt látom például az ilyen nagyon tartalmas életet élő embereknél, hogy sajnálják az időt a pihenésre. Nehéz pihenni, nehéz nem gondolkodni. Nehéz kikapcsolni. Igen. Tehát, hogy az ember mondjuk lefekszik az ágyba, és nézi a tévét, akkor nehéz nem elővenni a telefonját, és mondjuk valami jegyzetet felírni, hogy holnap mit kell tennem, vagy valamelyik kollégának írni, hogy holnap ezt meg azt kellene csinálni. Ezzel meg kell tanulni együtt élni, én azt mondom, és nyilván ezt kezelni kell, tehát hogy az ember ne essen túlzásokba, de ha megtalálja azt a balancot, amikor jut idő azért még a lazításra is, és a szabadidőre is, és mellette a munka is tud menni, akkor van az ember balanszban, én ezt vallom. De hogy ment a munka idén? Nagyon jó. Tehát én, hogyha így visszatekintek erre az évre, ugye még nincs teljesen vége, de én abszolút pozitívan látom ezt az évet. Ugye a kitűzött céljaimat, vagy ugye a cirkusznak és a Safari Parknak is úgy gondolom, hogy sikerült teljesíteni. Ugye a cirkusznál ez egy különleges év volt, hiszen 30 éves jubileumokat ünnepeltük, ami azért ez egy nagy szám. Ugye az édesapám kezdte még ezt a cirkuszt annak idején, és nagyon büszke vagyok rá, hogy ezt a jubileumot méltóképpen meg tudtuk ünnepelni. Nagyon sok olyan eseményt tartottunk, vagy olyan programot tartottunk, ami csak ebben az évben volt, és nagy sikere volt. A Safari Parknál is az újdonságok bejöttek abszolút, úgyhogy én abszolút elégedett vagyok ezzel az évvel. Mit építetek a Safariba? Mi az, ami most készül? A Safariba új állatok fognak érkezni a jövő évben, akik fel fogják dobni a hangulatot a Safari Parkba. Ez még titok? Ez még titok, igen, ezt még nem árultam el sehol. Annyit elárulok, hogy oda is még be lehet menni egy speciális vonattal, és hát ezek az állatok sokan lesznek, és nagyon bohókásak tudnak lenni. Külföldön találkoztam ezzel a fajta dologgal, és akkor elhatároztam, ez egy jó pár éve volt, hogy ezt Magyarországon is kell, és hát most elérkezett az idő, hogy ezek az állatok hozzánk is jöjjenek. Amikor tavaly beszélgettünk évvégén, akkor ugye még csak tervezgetted ezt az évet, és azért beszélgettünk arról, hogy milyen nehézségek is jöhetnek. Jöttek?
Nehézségek mindig vannak, tehát az élet nem lenne szép, és nem lenne olyan, amilyen, ha nem lennének nehézségek. Tehát, hogy nap mint nap ütközünk bele olyan akadályokba, amit le kell tudni győzni, át kell tudni ugrani. Mindig van valami, ami közbe jön, de azért gondolom, hogy sikeresek vagyunk, mert ezeket így meg tudjuk ugrani, ezeket a problémákat. Például a sárba húzni, vonni a kamionokat. Én imádom egyébként ezeket a videókat. Tudom, hogy nektek a hátotokon biztos feláll a szőrtől, hogyha van ilyen probléma, de hát hogy látni, hogy mi minden feladat van tényleg. Igen, ez nem éppen a fény és a csillogás része a cirkuszos életnek, de ugye elég aktív vagyok a közösségi felületeken, és én ezt is szerettem megmutatni. Tehát, hogy igazából amikor az embernek nehézségei vannak, én azt is megmutatom. Tehát, hogy nagyon sokan csak a szép dolgokat mutatják meg a sikereket, meg mindent. Amikor kínlódás van, én úgy gondolom, hogy ez is hozzátartozik ehhez az élethez, és így legalább egy picit a nagy közönség is egy kis betekintést kap a mi életünkbe. Mit terveztél be erre az évre? Több előadást, több látogatót, több látványosságot, különlegesebb produkciókat, és akkor mindegy, hogy a szafarit vagy a cirkuszt nézem, és akkor mi az, ami bejött ebből, vagy mit kell átvinned a következő évre? Hát ugye a cirkusz kapcsán ugye ez egy jubileumi műsor volt, és nehéz volt kiválasztani azokat a produkciókat, amik valóban biztos sikert arattak. De én úgy gondolom, hogy ez sikerült, hiszen közel 200 előadást tartottunk 2024-ben, ami azért egy hatalmas szám. 19 városban voltunk láthatóak. Itt Budapesten zártuk a turnénkat, úgyhogy ez egy abszolút sikeres év. Egy új cirkussátrat is sikerült beszereznünk, ami az utolsó helyszínünkön már felállítottuk, és valóban ez egy impozáns látvány, egy nemzeti színű cirkussátor. Mekkora? A legmodernebb technikával, igen, 1500 férőhelyes, 16 méter magas és 38 méter az átmérője. Ez a legmodernebb technikával készült, ami még kényelmesebb, még komfortosabbá teszi az előadásokat, és nekünk is többet enged, tehát többet tudunk bemutatni így a porondon. Ami nagyon sikeres volt a cirkuszok éjszakája, idén először 3 napos volt, mind a 3 nap teljesen teltház volt. Balatonlellén egy felvonulást is rendeztünk, ahol több ezer ember kísért minket a 7-es főútvonalon. A Halloween előadásainkat emelném ki, ahol szintén 6 teltházas előadást tartottunk. Tehát nagyon jó, amikor az ember így belenyúl valamibe, és annak sikere van. Tehát, hogy nem elég valamit csak megcsinálni, hanem annak működnie is kell, és én azt szeretem, hogyha valami valóban működik. De hogy a szafari is ugyanilyen sikeres. A szafarinál igen, évről évre egyre sikeresebb. Idén nézőcsúcsot döntöttünk, tehát hogy így az egész év alatt idén jöttek a legtöbben látogatni minket. Ugye idén először nem csak egy napot lehetett eltölteni nálunk, hanem a tóparti házakat ki lehetett venni, és akár több napot is el lehetett tölteni. Ezeknek is hatalmas sikere volt. Az új állatunk is nagyon jól beilleszkedett, a vízilovunk Pablo. Úgyhogy itt is valóban jól működtek az újdonságok. Jövőre 5 éves lesz a Safari Park. Már 5? Már 5 éves lesz, igen, ami azért még nem egy olyan nagy szám, de mégis azért számunkra olyan, mintha tegnap lett volna, amikor kezdtük, és most már Magyarország egyik meghatározó turisztikai attrakciója, amire nagyon büszke vagyok, hiszen ez az én gyermekem, tehát ugye a Magyar Nemzeti Cirkuszt az édesapám alapította, én tőle vettem át, és formáltam tulajdonképpen az én stílusomra, de a Safari Parkot azt az első alapkő letételtől a jelenlegi fejlesztésekig ugye én találtam ki, és a csapatommal együtt mi építgetjük és szépítgetjük. És hogy ez egyébként annyira sikeres, nem csak a látogatók szempontjából, hanem én azt gondolom, hogy a helyszínválasztás miatt is. Tehát, hogy ugye nagykőrös a helyszín, de hogy annak az önkormányzatnak, akinek a területén ez működik, és egy nagy turisztikai attrakció, és nem véletlenül díjaztak ilyen értelemben téged is. Vagy emeltek ki ilyen értelemben téged is, hiszen ez egy nagy dolog egy településnek, hogyha van egy olyan vonzereje, ami miatt tényleg az ország bármely részéről mennek az emberek.
Abszolút. Tehát most már én úgy gondolom, hogy Nagykörös városnak a nevét az emberek egy picit összefésülik a Safari Parkkal, hiszen amikor érkeznek Sopronból, vagy Miskolcról, Nyíregyházáról, az ország másik oldaláról, akkor úgy rácsodálkoznak, hogy Nagykörös merre van, hol van, és ezt most már a városban is kezdik felfedezni, hogy mekkora vonzereje van ennek a Safari Parknak, és egy nagy megtiszteltetés ért idén, hiszen egy turisztikai díjat vehettem át. Ez a Nagykörösért díj, amit a polgármester úrtól kaptam idén szeptemberben. Bevallom őszintén, nagyon közel áll a szívemhez ez a díj, hiszen ez az első olyan díj, amit nem a cirkusz miatt kapok, hanem a Safari Park miatt, úgyhogy ez egy kiemelt helyet foglal a vitrinembe. Akkor lehet azt mondani, hogy tiszteletbeli nagykörösi lettél? Lehet, abszolút lehet, hiszen ez egy gyönyörű kisváros, Kecskemét mellett található, nagyon szépen ápolt, és én úgy gondolom, hogy folyamatosan fejlődik, és jó ott lenni. Nagyon sok időt töltök ott el, nem csak a Safari Parkba, hanem a városba is, és úgy jó érzés, hogyha bemegyek a boltba, akkor már tudom, hogy kiszolgál ki, megismerem az embereket, tehát egy teljesen más életforma, mint mondjuk itt Budapesten. Tudják, hogy fél kiló kenyér, meg mondjuk nem tudom, fél liter kakaó, és akkor és egy pár kiló banán a zsiráfoknak, igen, így indítjuk a reggelt. Mennyien voltak látogatók, azt tudjuk ebben az évben a Safari Parkban? Több mint 100 000 látogatónk volt, ami azért ez egy szép szám ahhoz képest, hogy ugye ez volt a 4. évünk, és folyamatosan haladunk előre, tehát hogy így most már nem csak egy napot, hanem több napot töltenek el a látogatók nálunk, vannak, akik visszajönnek, ugye csatlakoztunk az Állatkertek éjszakájához, ami szintén nagyon sikeres volt, hiszen több koncertet tartottunk ezen a napon, éjszaka is meg lehetett csodálni a parkot. Úgyhogy így mindenben próbálunk részt venni. Egyébként pont most jöttem egy élménypedagógiai óráról. Több mint 1000 diák volt a Safari Parkon belül a cirkuszi sátrunkba, és ott a cirkuszművészeten keresztül fizika, biológia tanárok tanították a gyermekeket, tehát mi bemutattuk a produkciókat, és ők elmondták a fizikai és biológiai hatásokat. Úgyhogy ez egy igazi élménypedagógia volt, ezt először rendeztük meg Nagykörösön, és hát úgy láttam, hogy valóban sikere volt a tanárok és a diákok részéről is. Szaltóztál? Most nem szaltoztam, most inkább a mikrofont fogtam a kezembe. Ez a szaltó azért annyira nem veszélytelen, hát van neked 13 csavar a kezedben? Most már nincs egy se, amire nagyon büszke vagyok. Hova lett? Igen, volt korábban egy nagyobb sérülésem, amikor az alkarom eltört, és 2 vasat helyeztek el az alkaromba, és 13 csavart, ahogy mondtad. Ezt most már néhány évvel ezelőtt 2 operáción keresztül így kiszedték. Amikor fiatal az ember, akkor még azért nagyon vakmerő, és akkor nagyon sokat szaltózik, és nem gondolkozik előtte, hanem csak csinálja. Most már azért így 32 évesen kétszer is meggondolja az ember, hogy éppen mikor vagy hogyan. Tehát azért az aktív akrobata pályafutáson vége fele közelítek. Most már nagyobb hangsúlyt kell arra fektetnem, hogy valóban a cirkuszt és a Safari Parkot tudjam vezetni. Na mondjuk ez nem látszik az előadásokon, mert ott az látszik, hogy egyik lóról ugrasz a másikra. Vagy ló nélkül ugrálsz körbe-körbe, de hogy ez nem nagyon látszik, hogy ezt te abba szeretnéd hagyni. Hát talán nem látszik, de én ezt érzem. Tehát ami régen sokkal könnyebben ment, azért az most már egy kicsit nehezebben megy, és azért ugye az izületekben is lehet érezni azt, hogy az ember azért így öregszik. Tudni kell, hogy hol hagyja abba az ember, de hát ez majd kiderül a jövőben. De szerintem hiányolnák az emberek a te előadásodat. Tehát, hogyha most úgy döntenél, hogy jövő évtől kezdve te nem mutatsz ott be semmit, csak mondjuk a mikrofont fogod, meg nem tudom, a lovasszámot csinálod, ami viszonylag biztonságos az ugráláshoz képest, akkor az hiányozna az embereknek. Biztos, hogy hiányozna. Most is hiányzik, amikor néha kimarad ez a produkció, akkor rögtön kapjuk az e-maileket és az üzeneteket. De ez olyan, hogy az olimpikonok is egyszer abba hagyják az élsportot. Maradnak sportolók, de az élsportot azt egyszer el kell engedni, és ugyanígy van ez az akrobatáknál is. Tehát azt, hogy én lovagolni fogok, a szabadidomítás produkció, ilyesmi, az valószínűleg azt még nagyon sokáig lehet csinálni, de azt, hogy szaltózok egyik lóról a másikra, azt azért az egy véges dolog. Említetted az előbb, hogy van, aki több
több napra megy a Safari Parkba. Ezek a kis házak mennyire váltak be a kis tópartján? Nagyon idilli környezetet találtatok neki, biztos, hogy nagyon szeretik az emberek. Most dicsérhetném magamat, de hagyj meséljek el egy történetet, hogy nagyjából ilyen április lehetett, és nem volt eladás a cirkuszban, és ott maradtam a Safari Parkban. És egy ilyen naplement egy ilyen este 7-8 óra fele, felültem egy ilyen kajakra a tavon, és ott mentem egy kört, és annyira jó látvány volt, hogy ezekben a házakban mindenhol családok voltak gyerekekkel, ugye mindegyik házhoz van egy terasz, és a teraszról egy rálátás nyílik erre a tóra, és kint ültek az emberek, horgáztak, grilleztek, sütögettek, van egy 20 fős szaunánk, ott ültek az emberek, és ez annyira jó volt látni, hogy sikerült ezt az egész parkot élettel megtölteni. És effektív nem az anyagi vonzata volt most ez olyan vonzó számomra, hanem az, hogy egy 3-4 év alatt egy olyan helyből, ahol tulajdonképpen nem volt semmi, csak a természet lágyöle, egy olyan parkot sikerült kivitelezni, ahol így 40-50 ember ott alszik, és este sétálnak, és látják az állatokat. Ez egy nagyon jó érzés volt számomra. Mondtad az előbb, hogy igazából tudsz aludni, de mondjuk éjszaka nem kelsz fel arra, hogy van valami ötlet, ami beköltözött a fejedbe, és gyorsan felírod, hogy igen, ezt még meg kell valósítani? Mert te nagyon sokat gondolkodsz. Előfordult már ilyesmi is, de olyan is előfordult, hogy annyira másnapra gondoltam, hogy hát félig meddig holdkoros voltam, és felöltöztem, hogy nekem most indulnom kell, és utána ránéztem az órára, és hajnali 3 óra volt, tehát hogy még nagyon korán volt, de annyira féltem attól, hogy most lemaradok, vagy hogy nem kelek fel, hogy hát igen, nem tud az ember este se kikapcsolni. Igen. Vagy ilyenkor vissza tudsz aludni? Hát nehezen. Ha már a kikapcsolásnál tartunk, akkor mivel tudsz kikapcsolni? Még ebben az évben volt egy pici pihenőd? Néhány napra el tudtam szabadulni külföldre, és az feltöltő volt, egy kis kikapcsolódás. Itt nagyon fontos, hogy az ember a telefonját letegye. Őszintén megmondom, úgy érzem, hogy nálam is van azért már egy ilyen telefonfüggőség, hiszen az ember az egész életét a telefonon keresztül végzi, e-mailektől kezdve, hívások, stb. Kommunikáció, és a telefont azt kell tudni letenni. Az az iroda, nem? Az az iroda, de tehát, hogy néhány órára az embernek nem szabad felvenni a telefont egy nap. Most nagyon könnyen beszélek, mert itt ülök ez a mikrofon előtt, de ezt még nekem se sikerült megtanulni sajnos. Ha már a pihenésről beszélünk, akkor ha elmész pihenni, akkor te aktívan vagy passzívan pihensz? Tehát te is azt csinálod, hogy kezed, lábat így eldobolt, fekszel a tengerparton, és is napozol. És ez a kikapcsolódás, vagy hátizsákos fajta vagy, aki állandóan megy, és felfedezi azt, ahova eljutott, már csak ötletszerzés céljából is. Hát nem az első. Nagyon jó, meg nagyon szép a tengerparton pihenni, de azt egy fél nap után én megunom, és én szeretek jönni-menni, szeretek új helyeket felfedezni, és nagyon sokszor a nyaralást összekötöm a munkával, egy olyan helyre megyek mondjuk, ahol valami érdekel, és akkor azt meg tudom nézni, és a kellemest a hasznossal, tehát hogy ötletet lehet gyűjteni ebből, úgyhogy én inkább aktívan szoktam pihenni. Mi a kedvenc helyed? Hova mész vissza? Például egy ilyen tengerjáró hajón voltam idén, ami nagyon szimpatikus volt nekem, hiszen az minden nap másik helyen kötött ki, és akkor mindig egy másik országban voltunk, mindig egy másik helyszínt lehetett felfedezni, úgyhogy ez nagyon szimpatikus volt, de nyilván az ember egy meleg helyre szeret menni, és nekem nagyon fontos, hogy nem Magyarországon legyen, mert akkor nem tudok kikapcsolni, és akkor biztos, hogy megtalálnak. Volt már olyan, hogy elmentél valahova külföldre, és azt érezted, hogy otthon vagy? Nem. Én mindig úgy ezt érzem, amikor hazajövök. Tehát, hogy nem tudom, én sokat gondolkodtam ezen, hogy rengeteg szép helyen jártam az életemben, de nem tudnám máshol elképzelni az életemet. Tehát nekem az nagyon fontos, hogy ismerjem a környezetemet. Ugye itt nőttem fel gyerekként. Magyarország az pótolhatatlan. Régóta beszélgettünk, ugye említettük a műsornak az elején, hogy tényleg talán most harmadjára vagy már itt, és nem beszélgettünk még nagyon mély témáról, és én szoktam általában a vendégeimmel beszélgetni a hitükről.
Ami azért fontos szerintem, mert az, hogyha valaki annyi mindent csinál, és annyi energia meg erő kell hozzá, azt valahonnan meríteni kell. És viccesen kérdeztem, hogy melyik zsebedben van az energiád, de hogy ez például mennyire része az életednek? A hit? Én hiszek abban, hogy valaki fentről néz minket. Most hazudnék, hogyha azt mondanám, hogy én egy templomba járó típus vagyok, és minden vasárnap ott ülök, de valamiben én is hiszek. Én úgy gondolom, hogy egy célnak kell lenni az életünkben, mindenkinek valami miatt van, és én ebben hiszek. Viszont azt is hozzátenném, hogy a véleményem szerint mindenki a saját életének a kovácsa. Tehát, hogy segíts magadon, Isten is megsegít. Én ezt az alapelvet vallom. Tehát, hogy csak a hitre támaszkodunk, és csak várjuk a sült galambot, az nem fog jönni magától, hanem a célokért tenni kell, dolgozni kell érte, és akkor segítenek nekünk. Én nagyon szerencsésnek érzem magam, hiszen idáig, amikbe így belevágtam, azok nagy részt sikerültek, és sokszor vállaltam elég nagy kockázatot az életembe, és mégis bejöttek. És ugye volt egy olyan rész is, amikor nem feltétlenül mindenki drukkolt neked, vagy nem mindig volt az a fajta támogató környezet, amiben dolgoztál. És ez szerintem nagyon fontos, hogy az ember, ha nincs is mindig az a 100%-os támogatottsága, de hogy ez ne vesse vissza a terveinek a megvalósításában, meg hogy az erejének a kiaknázásában. Tehát, hogy az élet ettől szép, hogy vannak akadályok, vannak olyan emberek, akik nem éppen drukkolnak annak, hogy ez sikerüljön. Ebben nagyon sokszor találkoztam ezzel az életembe, hiszen nagyon fiatalon vágtam bele a vállalkozói életbe, először a cirkusszal, aztán a Safari Parkkal. Nagyon sok olyan véleményt hallottam, hogy ez így nem lesz jó, hogy hülyeségeket csinálok, de egyébként nem hiszek a horoszkópokba, de én kos vagyok, és azt mondják, hogy a kos az fejjel megy a falnak, és én úgy gondolom, hogy ez valóban igaz rám, hiszen ha valamit a fejembe veszek, akkor addig megyek, ameddig azt el nem érem. És ha bevered a fejed? Akkor kiheverem, és megyek tovább. Pont ezt akartam kérdezni, hogy mennyire vett vissza, hogyha valami nem úgy sikerül, ahogy akarod. Nagyon a lelkemre tudom venni, de azt egy-két nap után túl vagyok rajta, és akkor nyomjuk tovább, és csináljuk. Tehát, hogy nyilván nem lehet mindent rögtön elérni, de ezért kell rajta sokat dolgozni. Mit hoztál otthonról? Tehát nyilván tudjuk, hogy nagyon régi cirkusz generáció az, amiben beleszülettél. Tehát, hogy a tradíció az ott van a családodban. Mondjuk mivel indított útnak az apukád, az anyukád? Ott kezdeném, hogy nagyon sok helyen jártam gyerekként, tehát nagyon sok országban jártam, ugye magántanuló voltam, tehát hogy így az iskolába a téli hónapokba tudtam bejárni. Nagyon sok embert megismertem. A szüleim ugye hát a cirkusz világában nőttek fel, a cirkuszról tulajdonképpen mindent megtanítottak, és a cirkusz szakmát gyerekként szívtam magamba. Én a sikereimnek a titkát abban is látom, hogy a civil életben is eltöltöttem időt. Ugye a versenytenisz miatt jó néhány évig én Budapesten laktam, edzésekre jártam, és nem csak a szemellenzővel láttam a cirkuszos világot, hanem egy picit jobban kinyílt a világ előttem. Ugye akkor szülők nélkül nőttem fel tulajdonképpen, hétvégente nyilván találkoztam velük, de már akkor önállósodtam, és szerintem ez egy gyereknek sokat segít abba, hogy utána talpra esett legyen az életben. A szüleim nem is nagyon szerették volna, hogyha én a cirkuszos világot folytatom. Az édesapám azt szerette, hogyha én teniszező leszek, és ebből fogok élni. Úgyhogy nem éppen mindig arra mentem, amerre ők szerették volna. Ez egyébként jellemző rád? Hogy arra mész, amerre te szeretnél, és nem arra, amerre elvárják tőled. Mondhatjuk így is. Valahogy mindig a saját utamat szeretném járni, vagy hogy próbálom magamnak kitaposni azt az utat, amit jónak látok. Még hogyha az nem feltétlen mindig jó is, de akkor az én döntésem volt. Tehát, hogy a szülők is most már látják, hogy általában azért jó dolgokat csinálok, és
ők már nem feltétlenül látják át azt, hogy mi miért történik, csak a végeredményt látják, hogy ez működik, és most már hisznek nekem. Nem bizonyítottál sokat. Igen. Kedves hallgatók, ez a Lélektér Vívandával című magazinműsor, a mai vendégem Richter József, a Nemzeti Cirkusznak az igazgatója és a Richter Safari Parknak az alapítója. Most tartunk egy pici szünetet, de ne menjenek messzire, mert mindjárt jövünk vissza. Itt is vagyunk újra a Lélektér Vívandával című magazinműsorban, Richter Józseffel beszélgetünk, és a szünet előtt ott hagytuk abba, hogy mennyire tud mondjuk a környezeted egy adott döntésben befolyásolni, hogy visszatart-e. És ez szerintem az azért fontos kérdés, mert ugye te tehát nagyon sok embernek adsz munkát ilyen értelemben, nagyon sok ember dolgozik melletted, és kell az a fajta vezetői attitűd, hogyha mást nem is hisz benne, de hogy te át tudod adni, hogy az, amit én akarok csinálni, az higgyétek el, hogy jó lesz. És kell, hogy utánad menjenek az emberek. Szerintem. Igen, én úgy gondolom, hogy ezt nem nagyon lehet tanulni. Tehát ez vagy megvan valakiben, vagy nincs. A kollégáimmal sokszor beszélgettünk erről, amikor kezdtük a Safari Parkot építeni, és tulajdonképpen egy puszta közepén voltunk, ahol semmi nem volt, és én mondtam, hogy itt ez lesz, ott az lesz, itt ezt csináljuk, és akkor ők így néha azt éreztem, hogy hülyének néznek, tehát, hogy így nem feltétlen hittek benne, de csinálták. És elhitték nekem, hogy ez működni fog, és utána ők is szembesültek vele, hogy ez valóban működik. Úgyhogy ehhez egy ilyen karakter kell szerintem, hogy az embereknek mutassunk egy célt, vagy hogy megadjuk az irányvonalat, és szerintem ebben nagyon sokat fejlődtem az elmúlt években, hiszen egyre több és több ember dolgozik valóban a csapatomba, és egyre jobban látom, hogy mennyire fontos az emberekkel egy jó kapcsolatot ápolni. Mennyire fontos az, hogy azok a megbízható emberek folytassák, és ott maradjanak velem, és ők is motiváltan érezzék magukat. Tehát, hogy az egész cirkusz vagy szafaripar teljesen mindegy, a legnehezebb az emberi kapcsolatok. Tudom, hogy itt nagyon sok állatról van szó, és több mint 300 állat él a Safari Parkba. Mégis azt mondanám, hogy az emberi kapcsolatoknak az építése, megtalálni a megfelelő személyeket a megfelelő pozíciókra, talán ez a legnehezebb az egészben. Milyen emberismerő vagy? Én úgy gondolom, hogy jó. Tehát ha néhány beszélgetés után le tudom szűrni egy emberről, hogy ő alkalmas lesz erre, vagy sem. Nyilván vannak olyan példák, amikor ez nem jön be sajnos, de azért úgy látom, hogy ki az, akiben lehet bízni, ki az, aki linkeskedik, és ki az, aki valóban van mögötte tudás is, amikor valamit mond. Mondjuk legyen az, hogy valaki ügyes, de linkeskedős. Azt nem bírom. Tehát nálam a kimondott szónak súlya van. Tehát, ha mi megbeszélünk valamit, és valaki azt nem tartja, akkor az nem jó. Hány labdát lehet nálad elrugni? Hát ezt nagyon nehéz így megmondani. Ez függ attól is, hogy milyen problémát okozott, vagy mennyire nem működött ez a dolog, vagy mióta dolgozunk együtt, de azért én az édesapámtól tanultam azt, hogy rend és fegyelem a lelke mindennek, és én úgy gondolom, hogy ezen az úton megyek én is tovább. Szigorúak voltak a szüleid? Szerintem igen. Tehát az édesapám ő egy nagyon szókimondó ember, még mindig, hogyha valami nem tetszik neki, akkor azt kőkeményen megmondja. Az, hogy ő dicsérjen valamit, az a csillagoknak úgy kell állnia, hogy ilyen megtörténjen. Most már néha-néha volt erre is precedens, de ez nem gyakori. De hogy kellett valamilyen szempontból csak, nem tudom, jóváhagyás vagy támogatás volt a Safari környékén, vagy kis így álltak, hogy hát jó, hát a gyerek belelátja, hát adjunk neki lehetőséget, hogy bebizonyítsa, hogy ez jó lesz, és aztán nyilván most már minden magáért beszél, de 5 évvel ezelőtt meg nem. Az egész Safari Park ugye a Covid ideje alatt kezdődött. Hát a legkönnyebb időszak. Igen. Ugye nyilván nagyon sok rosszat hozott a Covid, és ez a betegség, és nagyon sokan meghaltak. Viszont nekem azt kell mondanom, hogy ha nem lettek volna ezek a lezárások, akkor valószínűleg a Safari Park se jött volna most létre, hanem lehet, hogy majd egyszer valamikor, de akkor éreztem azt, hogy most bezárt minden, most nem lesznek előadások sok hónapig, itt van ez a sok állat, ezt ki kellene próbálni. És akkor mindenki furcsán nézett rám, és amikor már úgy kialakítottam ezt az útvonalat, a kifutókat, akkor mondtam az édesapámnak, hogy jöjjön már, próbáljuk ki az autójával, menjen be az állatok közé, és azt mondta, hogy
dehogy megyek én az autómmal az állatok közé, össze fogják kenni az autómat, minek? Hát mondom, mert egy szafari parkot akarok csinálni, és ki akarom ezt próbálni. Nyilván ő nem volt ott külföldön velem, ahol én ezt az egészet láttam, és akkor nagyon szkeptikus volt, és utána meg azt kérdezte tőlem, hogy de hogy fognak ide találni az emberek? Nincsenek táblák, meg ilyenek. És akkor mondtam, hogy apa, ez már a 21. század, internet, ugye navigáció, stb. Hát én erre kíváncsi leszek. És az első nap, amikor megnyitottunk, és nem tudtuk beengedni a látogatókat, akkor azért úgy nagy szemekkel nézett ő is, hogy mi történik itt, és ugye ez folytatódott, tehát hogy ez nem egy egynapos történet, hanem azóta is tulajdonképpen ilyen sikeres. Úgyhogy ott is, ha hallgattam volna másra, akkor lehet, hogy nem így alakult volna. Mi az, amit te képviselsz kommunikáció szempontjából, és mi az, ami út az apukád idejében működött? Hát ő egy nagyon jó cirkuszi szakember, és nagyon sok mindent megélt és elért az életébe. Viszont ő a kommunikációban és a mai világban azt, hogy mondjuk egy cirkuszt hogyan kell eladni, azt lehet, hogy ő már másképp látja. És ez volt nagyon jó ebbe az egészbe, hogy ő átadta ezt a feladatot nekem, és hagyott kibontakozni, mert most már ő is tudja, hogy mi az a Facebook, meg Instagram, de korábban nem gondolta volna, hogy ennek ilyen hatásai vannak. És anyukád? Szintén, tehát, hogy ők úgy együtt vannak, több mint 50 éve házasok, és ők még a régi korszakból vannak, tehát, hogy ők... Nem bántom őket, mert mindenkinek megvan a saját korszaka, de másképp látják a világon. Egyébként, hogyha akarsz valamit, akkor megoszlik, hogy ki a támogatóbb kettőjük közül, vagy ki az, aki több ellenérvet tud felsorolni? Vagy nagyjából egy követ fújnak, és ugyanazt mondják. Igen, egyformán, és akkor egymást erősítgetik ezekben a véleményekben. Neked ez ilyenkor könnyű lehet így meggyőzni mind a kettőt egyszerre. Most már nem kilódok, most már megmutatom nekik, vagy elmondom nekik, és akkor elmondják a véleményüket, de aztán úgyis meglátják. Tehát, hogy amikor mondtam, hogy ragadozó állatokat szeretnék, tigriseket, oroszlánokat a szafariba, az édesapám azt mondta, fiam, az állat, amelyik szereti a húst, az emberhúst is szereti, az nem jó. Mondom, persze, de hát megvannak a megoldások erre, olyan kifutókat kell építeni, meg olyan, ő az elefántokat, meg a növényevő állatokat szereti. Mondom, én is nyilván jobban, de ez is kell egy szafari parkhoz. Most, tehát vannak ilyen nézetkülönbségek azért. De ezek annyira kedves történetek egyébként. Kedves történetek, de ő egy picit másképp is meg tudja fogalmazni ezeket. Igen, gondolom, hogy azért ezt a mindennapokban lemecselni nem lehet egyszerű kettőtök között, de hogy egyébként meg a sikernek ott van az eredménye. Igen, és ő látja ezt most már ő is, tehát, hogy alapvetően egy nagyon jó kapcsolat van így a szüleimmel. Nagyjából az év végénél járunk. Mi lesz még idén? Fellépések lesznek külföldön, Németországba, Dresda városába szerződtem el, ahol december 13-ától január 5-ig egy hatalmas karácsonyi cirkuszban fogunk fellépni a lovas produkciókkal, ami valóban azt hiszem 50 előadás lesz körülbelül. Karácsonykor, szilveszterkor is előadásokkal fog zajlani az ünneplés tulajdonképpen, de ez nekem egy picit nyaralás is, hiszen itt csak a produkciókat kell bemutatnom, és nem az egész cirkuszért én felelek. Meg jó azt érezni még, hogy olyan artista vagyok, akit külföldön is ekkora cirkuszokban meghívnak. Jó még a Rivalda fénybe lenni. Most erről az jutott eszembe, hogy egyébként volt olyan időszakod, amikor ilyen vendégművészként szerepeltél cirkuszokba, vagy te mindig a saját cirkuszaitokban léptél fel? Hát ugye én 32 éves vagyok, és a cirkuszunk idén 30 éves, tehát tulajdonképpen gyerekkorom óta a saját cirkuszunkban nőttem fel és léptem fel. Viszont a téli időszakban, amikor a saját cirkuszunkat bezárjuk, akkor mindig általában mentünk külföldre, tehát Németországba, Franciaországba, Hollandiába, Monte Carlo, tehát így Európán belül számos cirkuszban vendégszerepeltünk, és most is így lesz ez decemberben. Akkor az, amit tavaly mondtál, hogy ilyenkor évvégén van egy pár napot pihenjél, akkor az most nem lesz, mert az átkerül. Az most áttolódik januárra, és remélem, hogy januárban, amikor hazajövök, akkor egy picit tudok pihenni, egy hetet, de hát ilyenkor sincs teljesen pihenés, hiszen a 2025-ös éven már most dolgozunk, hogy ott meglegyen a csapat, hogy összeálljon a műsor, ugye a turnét meg kell határozni, hogy melyik nap hol vannak előadások,
A Safari Parkban is ugye a fejlesztéseket meg kell csinálni, azokat meg kell marketingolni egy kicsit, ugye be kell fotózni, hogy el tudjuk adni őket. Nyilván az új állatoknak a fogadására kész kell, hogy legyen minden, hatóságokkal egyeztetni, tehát nagyon-nagyon sok minden kell ahhoz, hogy minden működjön. Nagyon fontos kérdés, adsz ki lemezt? Lemezt? Hát te énekeltél. Félve kérdezem, hogy mire gondolsz, sajnos sejtem, hogy mire gondolsz. Nagyon jó hangod van. Tehát hát, ahhoz képest. Ez egy erős csúsztatás, maradjunk annyiba. Az emberek nagyon örültek neki, hogy énekeltél. Igen, láttam, a saját közönségem volt. És szerintem ők jobban értékelték a cirkuszi produkciót, amit előtte láttak. Szóval igen, hogy a hallgatók is értsék, hogy miről beszélünk, az Állatkertek éjszakáján voltak koncertek, és volt egy hatalmas cirkuszi bemutató is, és ennek a legvégén egy ilyen kis after bulit tartottunk a színpadon, ahol tulajdonképpen több száz ember ott maradt, ami a saját magunk szórakoztatására indult, de a vendégek is élvezték, és a Nemzeti Cirkusz zenészeivel együtt hát egy ilyen kis házi buli jellegű dolgot csináltunk a színpadon, aminek nagyobb sikere lett, mint én ezt gondoltam. Dalra fakadtál te is? Dalra fakadtam, igen, kicsit még csiszolni kell a hangomban, de igen. Nem tudom, hogy melyikhez kell nagyobb bátorság, lovakra átugrálni, vagy nekiállni, énekelni. Az énekléshez nagyobb bátorság kell az én esetemben. Tehát, hogy a lovonugrálást azt megtanultam, énekelni nem tudok, csak próbálkozok. De hogy az emberek örültek neki, mert az látszott, hogy óriási buli van is, hogy egyébként szerintem az a mód, ahogyan te kommunikálsz, ahogy beszéltél is róla, hogy azért a nehézségeket, tehát amikor nem tudom, derékig álltok a sárba, és cserélitek a kereket, azt épp úgy megmutatjátok, mint a nem tudom, gyönyörű 30 éves feliratú tortát, tehát hogy annyira közel tudtok menni az emberekhez, mint nagyon kevesen. Köszönöm, jó ezt hallani, tehát hogy sokszor nem tudatosan csinálunk dolgokat, hanem csak amit úgy éppen ahogy esik, úgy puffan, vagy nem tudom, hogy fogalmazzak, hogy igazából ez az életünk. Tehát, hogy egyszer fenn, egyszer lent, egyszer teltházak vannak, és nagyon sokan vannak, utána szakad az eső, és bontjuk a cirkussátrat, hogy utazunk A-ból B-be, vagy éppen az állatokkal ott vagyunk, tehát, hogy ez az életem. És én úgy gondolom, hogy ez a sikerünk titka, hogy egy kicsit jobban bepillantást nyerhetnek a nézők, a látogatók, talán az én életem által egy picit az egész világba. Én annak örülök, hogy most ebben nagyjából 1 óra hosszában mi is bepillantást nyerhettünk a te világodba, és hát gratulálok a 30 évhez, tényleg nagyon tartalmas volt, meg nagyon sok sikert kívánok a jövő évhez. Aztán meglátjuk, hogy évvégén tudsz-e jönni, és mesélsz-e a 25-ös évről, és aztán, hogy mondjuk például mennyire volt szerencsés a 25-ös év, hogy így zárod, egyebek mellett, mert nagyon sok felemész ezt az idei évet. Köszönöm a meghívást, és valóban szeretek ide eljönni, hiszen veled lehet úgy beszélgetni az egész évről, és jó egy picit így visszatekinteni az egész évre. Tavaly szerencsét hozott, és remélem, hogy most is így lesz, és hogy jövőre is itt fogunk tudni ülni, és egy ilyen jól tudunk beszélgetni. Én is remélem, hogy szerencsét hozunk, hát mindenképpen drukkolunk magunknak is ilyen értelemben. Kedves hallgatók, ennyi volt már a Lélektér Víg Vandával című magazinműsor. Richter József volt a mai vendégem, a Nemzeti Cirkusznak az igazgató és a Richter Safari Park alapítója. Ha lemaradtak volna a beszélgetésünkről, akkor visszahallgathatják a felületeinken, és itt a rádióban is ismétlésben, és tartsanak velünk 1 hét múlva, és én itt leszek, és várni fogom önöket. További kellemes rádiózást kíván a szerkesztő műsorvezető. Víg Vanda! Én idő, a Lélektér. Gábor Víg Vanda műsora minden szombaton 11 órától az FM 90 Campus Rádióban.